Sziasztok! A mai videónk során a 2G és a 4G technológiáról fogunk beszélgetni. Ezt a videót azt hívta életre, hogy a közelmúltban leállították a szolgáltatók a 3G szolgáltatást. Lakossági készülékcsere megtörtént, viszont ezáltal az ipari berendezéseket, az átjelző berendezéseket, az automatizációkat, az M2M rendszereket érinti a technológiai váltás. Mégpedig úgy érinti őket, hogy eltűnt a felhozatalból a 3G, és a két meglévő hálózatot tudják az eszközök használni, amennyiben képesek rá, vagy a 2G-t, vagy a 4G-t. És az, hogy egyáltalán képesek-e ezek az eszközök használni ezt a két technológiát, azt fogjuk megvizsgálni, a technológiának a sajátosságait, megnézzük azt, hogy ezek hogyan működnek, hiszen egyáltalán nem mindegy, hogy azok a berendezések, amik most jelen pillanatban működnek még a falon, azok mennyi ideig lesznek még üzemképesek, és melyik technológiát használják, melyik alapokon nyugszanak. A 2G technológia az több mint 30 éves, 1990-ben indult el. Nem ez az első technológia Magyarországon, amit ismerünk. Egyébként a G jelölés az a generációk számát, a telekommunikációs generációk számát jelöli. Tehát akár hisztek, akár nem, például volt 0G, 1915-ben, tehát több mint 100 évvel ezelőtt Amerikában már van írásos nyoma annak, hogy telefontársaságok vezeték nélküli rádiótelefon hálózatot szerettek volna kiépíteni. Ugyanakkor 46-ban került erre sor, tehát azt tekintjük a mobiltelefon ősének, akkor hozta létre a Motorola az első vezeték nélküli telefont, amit így erre a célra használtak. Régi akciófilmekben is lehet látni, hogy rendőrautókban már működtek ezek a technológiák. Magyarországra 450-es Vestel 450 néven érkezett a rádiótelefon technológia. Ezt ismerjük először. Ez volt az 1G, tehát ez a 2G előtti technológia. Ez még egy analóg rendszer volt. Nagyon ebben nem mennék bele részletességgel, de az egyik probléma az volt, hogy akár egy rádiókészülékkel lehallgatható volt, tehát valamelyik beszédcsatornát akár meg lehetett hallgatni a úgynevezett rádióforgalmazás során. A 2G technológiát az 1990 óta ismerjük Magyarországon, ez GSM technológia néven jött be a köztudatba. A 4G technológiára pedig azért van szükség, ugye az elmúlt időszak során egyre több olyan kényelmi és egyre több olyan funkció jött be az életünkben, hogy elkezdtünk videótelefonálni, elkezdtünk csetelni, közösségi oldalakat nézünk meg a telefonunkon, videóstreamelünk, zenét hallgatunk, és ehhez már kevés volt az az adatmennyiség, amit a 2G technológiával tudtunk biztosítani. Tehát a nagyobb sávszélesség és nagyobb adatigény azt hívta életre, hogy a 4G technológia irányába fejlődve, ugye ezek a sávszélességek és adatátviteli módok növekedni tudjanak. Joggal merül fel az a kérdés, hogy most beszélünk két számról, hogy a 2G-ről meg a 4G-ről, hogy hol van között a három. Volt ilyen szolgáltatás Magyarországon, ezt ismerjük mindannyian. A 3G technológia kivezetésével a felhasználók érzékelhették azt, hogy olyan készülékük volt, amelyik nem alkalmas a 4G szolgáltatás igénybevételére, hogy ott bizony nem működtek szolgáltatások, azok a 2G hálózatra terelődtek vissza, ezért most erről a két technológiáról beszélünk, a 2G-ről és a 4G-ről. A lakosság esetében megtörténtek a lakossági készülékcserék, tehát a szolgáltatók kicserélték azokat a készüléket, vagy előrejelezve, kommunikálva megvásároltatták az ügyfelekkel azokat a készülékeket, amik már a 4G technológia igénybevételére alkalmasak. Viszont a mi helyzetünk, akik a biztonságtechnikával, az ipari vezérlésekkel foglalkoznak, az úgy alakult, hogy vannak 10-20 évvel ezelőtti eszközök fent a falon, berendezések. Ezeknél a berendezéseknél nehezebb érzékelni azt, hogy milyen technológiát használnak, egészen addig, ameddig meg nem állnak. Tehát ezeknek az eszközöknek a cseréjére egyszer szükség lesz. Éppen ezért a TEL kínálatában azokat a berendezéseinket, akár a kapuvezérlés, akár az átjelző eszközök, tűzátjelző eszközök, és minden olyan, ami a mobil hálózatot használja, mi már 4G modemekkel gyártjuk, tehát az új technológiával és erre a hálózatra hangolva állítjuk össze ezeket a berendezéseket, hogy az a technológiai váltás, amikor a 2G-t kivezetik, az már ne érintse ezeket a készülékeket. Az általános során az egyik fontos szempont az egyrészt az, hogy a kivezetésig, amíg a 2G-t ki nem vezetik, ugye akkor van időnk, tehát meg tudjuk tenni skálázva ezeknek a berendezéseknek a cseréjét telepítőként. A helyzetet ismerve a 4G technológia az egészen biztos, hogy sokkal hosszabb technológiai élettartamot fog megélni, tehát hogyha most valaki kicseréli ezeket a berendezéseket, akkor hosszú éveken keresztül egy jól működő rendszert fog kapni.